Nézzünk egy olyan rendszert, hogy odamész egy emberhez, megdicséred a cipőjét, és ha ő ezért pofán vág, akkor ott valami nem stimmel. Tehát ilyen rendszerek vannak a szervezetben is, hogyha mondjuk megkap mindent, és valami eltolódott, valami nem működik rendesen, és egy olyan eredményt ad, ami számunkra már nem előnyös, vagy nem hasznos, akkor ugye valami az egyik fekete dobozba ott elment. A szervezetnek vannak nagyon alapvető szükségletei, tehát ha kiemeljük mondjuk a vitaminokat és az ásványanyagokat, ezek eszenciális elemek. A szervezet nem tudja előállítani őket, külső forrásból kell pótolnunk. Ha mindegyiket megfelelő mennyiségbe pótoljuk, tehát nincs aluldozírozva, túldozírozva, akkor esélye van a szervezetnek jól működni. Nagyon divatos a haj, bőrköröm egészség, és a kollagén ez egy ilyen slágertermék mostanában, nagyon nagy mennyiségbe fogy, de nem a haj és a köröm az első a kollagén sorba, hanem ott a kötőszövetek, a kínszalagok, belső tartóelemeknek az alapanyaga is kollagén, elasztin, tehát először ezek fognak előállni belőle. Üdvözlöm a nézőket és a hallgatókat, én Szabó Sebestyén Lilla vagyok, ez pedig a Drakotalk Podcast. Szakértő vendégem Goda Gábor vegyészmérnök, a Draconic Technology szakmai vezetője. A mai adásban pedig az emberi szervezetről fogunk hallani, és érdemes lesz velünk tartani, ugyanis nem csak azt tudhatjuk meg, hogy hogyan működünk, hanem azt is, hogy hogyan kerülhetjük el a betegségeket. Üdvözöllek itt a stúdióban, Gábor. Üdvözöllek én is, és a nézőket, hallgatókat egyaránt. Vágjunk is bele egy vegyészmérnök szemüvegén keresztül. Milyen az emberi test? Bonyolult. Tehát egész máshogy bonyolult, ugye nekünk van egy ilyen szakmai ártalmunk, hogy nem az ilyen orvosi megközelítést alkalmazzuk, hanem egy kicsit más. Tehát, hogyha egyetemre visszanyúlunk, ott az első irányítás elmélet az arról szólt, hogy képzeljünk el egy fekete dobozt, aminek a bemenetét ismerjük, a kimenetét tudjuk mérni, és nem tudjuk, hogy mi történik a dobozban. Ebből tudtunk kiindulni, és valahogy nekünk így mérnököknek ez a szemlélet maradt meg, hogy nem muszáj minden lépést mindig pontosan érteni, viszont a bemenetet és a kimenetet azt nagyon ismerni kell. Ez az, amit te vizsgálsz tulajdonképpen, hogy mi van ebben a fekete dobozban, mi történik ott bent. Mesélnél erről egy kicsit, hogy hogyan befolyásoljátok ti ezt a folyamatot, illetve hogy mi zajlik oda bent tulajdonképpen? Hát ha ezt tudnánk, akkor erről nem beszélgetnénk. Tehát ennek pont ez a lényege, hogy abban a dobozban nem tudjuk, hogy mi van. Tehát ott vannak olyan összefüggések, olyan reakciók, amiket mi nem ismerünk, viszont az eredményét azt, ahogy meg tudjuk mérni, abból tudunk következtetni arra, hogy mi van a dobozban. És ebből tudunk olyan formán építeni rendszereket, reakciósorokat, hogy kikerüljük azt a tudatlanságot, amivel rendelkezünk, viszont a bemenet és a kimenet függvényében jó eredményt tudunk kapni. Hát ez az a szemlélet, amit mi mindig próbálunk alkalmazni, és ha az emberi szervezetet nézzük, akkor mondjuk nem egy dobozt veszünk figyelembe, hanem rengeteg egymás után kapcsolt sok fekete dobozt. És ami az egyikből kijön, mondjuk végeredmény, az a másiknak a bemenete. És ilyen formán ki tudjuk kerülni azokat a kis ismeretleneket, amiket nem tudunk még, vagy a tudomány nem tartott, hogy feltárta volna, és ez alapján tudunk egy kicsit gondolkodni. Teljesen más nézőponttal, mint mondjuk, ami eddig megszokott volt. De alapvetően van egy alap, ahogyan ez a rendszer működik. Erről mesélnél egy kicsit? Hogy mik a szerepük például a sejteknek, a baktériumoknak, a gombatörzseknek, amik bennünk találhatóak. Hát, hogy már átértél ezekről a baktériumokra és gombákra, akkor a bélflórára gondolhattál. Tehát, ha azt a részét nézzük az emésztésnek, azt ismerjük, hogy mondjuk elfogyasztunk bizonyos tápanyagokat. Nézzünk egy hamburgert, abban van zsír, szénhidrát, a szénhidráton belül cukrok, rostok, fehérjék, és ezt mind meg kell emészteni. Tehát ez elindul ez a folyamat, már a szájban, a nyállal elkezdődik, jön a gyomor, az enzimek, és eljutunk a bélbe. Ott élnek bennünk nagyjából több sejt, mint amennyivel mi rendelkezünk. Baktériumok, gombák egy ilyen harmonikus egyensúlyban jó eséllyel velünk értünk dolgozva, azok számában van nagyobb mennyiség, akik értünk vannak, és ennek az eredménye lesz az, hogy egy normál emésztéssel, egy normál tápanyag feldolgozással rendelkezünk. Na most azt, hogy ez a bennünk élő több milliárd baci és gomba együttesen mit csinál, azt nem tudjuk. De az eredményét tudjuk, hogy ők termelnek az elfogyasztott tápanyagokból olyan anyagokat, vegyületeket, ami számunkra hasznos is lehet. Tehát pontosan, hogy egy baci mit csinál és hogy dolgozik, nem tudjuk, nem is annyira érdekes, viszont az, hogy az ő jelenlétük eredménye, mit eredményez a szervezetre, az sokkal érdekesebb már számunkra.
Nekem előzőleg említetted, hogy alapvetően a hangulatunkra is nagyon nagy befolyással van az, hogy mit eszünk, mivel táplálkozunk. Tehát, hogyha boldogok, ha lehangoltak vagyunk, az nem csak a sors, ezt te mondtad, hanem az, amit megettünk. Hát ha nézzünk egy tábla csokit, ugye amikor azt elfogyasztjuk, akkor a szervezet gyorsan jutott cukorhoz, tehát az agy azt érezte, hogy táplálkoztunk, és utána nagyon sok tápanyag áll rendelkezésre gyors idő alatt. Tehát ezáltal már boldogsághormont fog termelni, úgyhogy a csokihoz így kapcsolódik a boldogsághormon, de ez egyrészt ugye a bélforránkban egy kicsit máshogy játszódik le. A cukrok emésztéséért legfőképpen a gombák felelnek, illetve néhány baktérium is tudja ezeket fermentálni, a hosszabb szélláncú cukrokat, és ők tudnak előállítani olyan neurotranszmitter anyagokat, amik már a hangulatunkat is befolyásolják. Tehát ezért szokták azt mondani, hogy mondjuk egy jó ízűen elfogyasztott hamburger sokkal többet ér, mint egy nagy duzzogva muszájból elfogyasztott saláta. Azt is említetted nekem korábban, hogy alapvetően a testünk egy nagyon jól felépített rendszer. Tehát, hogy igazából meg tudja gyógyítani önmagát. A legtöbb esetben igen, ha ehhez rendelkezésre áll minden. Úgyhogy ha azt nézzük, hogy hiszünk a darwini evolúció elméletében, hogy kijöttünk a tengerből, eljutottunk nagy nehezen a majmokig, a majmokból meg kifejlődtünk, akkor ez az évmilliók alatt ez létrehozott egy olyan rendszert, amely a Földön élni képes. És hogyha ez nem így lett volna, tehát akkor akár ilyen generációs betegségek, vagy bármilyen járvány a múltban, az elvitte volna a populációt. Tehát volt olyan, aminek majdnem sikerült, de aztán végső soron mégis túléltük. Tehát a szervezetünkben megvan az a lehetőség és ez a rendszer, hogy magát meggyógyítsa, viszont ehhez olyan alapanyagokra, egyéb tápanyagokra van szükség, amivel ehhez eszközt kap, tehát képessé válik erre. Tehát alapvetően azt mondod, hogyha mindenből jó mennyiséget viszünk be, és alapvetően figyelünk arra is, hogy mondjuk megfelelő mennyiségben mozogjunk, akkor a mi szervezetünk az jól fog működni, és nem betegszik meg? Vagy ez nem azt jelenti, hogy nem betegszik meg, csak az, hogy képes gyógyulni? Megvan rá az esélye, és sokkal ellenállóbb tud lenni. Tehát ha megnézzük mondjuk egy egyszerű példával, tehát szedhetünk rengeteg vitamint, kajálhatunk nagyon jól, mindent csinálhatunk tökéletesen, ha beleesünk a jeges vízbe, akkor meg fogunk fagyni. Tehát ez ellen nem véd. Most lehet még ezt jellemezni a szervezetet úgy, hogy nézzünk egy olyan rendszert, hogy odamész egy emberhez, megdicséred a cipőjét, és ha ő ezért pofán vág, akkor ott valami nem stimmel. Tehát ilyen rendszerek vannak a szervezetben is, hogyha mondjuk megkap mindent, és valami eltolódott, valami nem működik rendesen, és egy olyan eredményt ad, ami számunkra már nem előnyös, vagy nem hasznos, akkor ugye valami az egyik fekete dobozból ott elment. És ott azt vissza lehet fejteni nagy nehezen, hogy mi az a hiány, mi az a többlet, mi az a diszfunkció, ami okozhatja ezt, de ez mindig, tehát vissza kell menni az alapokhoz. Tehát a szervezetnek vannak nagyon alapvető szükségletei, tehát ha kiemeljük mondjuk a vitaminokat és az ásványanyagokat, ezek eszenciális elemek. A szervezet nem tudja előállítani őket, külső forrásból kell pótolnunk. Ha mindegyiket megfelelő mennyiségbe pótoljuk, tehát nincs aluldozírozva, túldozírozva, akkor esélye van a szervezetnek jól működni. És akkor itt még nem beszéltünk arról, hogy kinek milyen az emésztése, a felszívódása, tehát hiába fogyaszt el megfelelő mennyiséget valamelyik vitaminból, de mondjuk nem tud felszívódni, vagy a szervezete nem veszi fel, nem hasznosítja, tehát ez már megint egy más szint, tehát az alap az az, hogyha beviszünk mindent megfelelő mennyiségbe, akkor van esélyünk arra, hogy jól működjünk. Azt is említetted, hogy a betegség alapvetően nem egy esemény, hanem egy folyamat. Mit értettél ez alatt? Minden betegségnek az alapja az az, hogy ebből az egyensúlyi állapotból valahogyan kilépünk. Tehát valamelyik irányba a szervezetet megterheltük, vagy adtunk neki egy olyan hiányt, ami miatt nem tud normálisan működni. Tehát mondjuk, ha megnézzük, elkaptunk egy fertőzést valahol, járvány van. Tehát van, aki 2 hétig küzd vele, van, aki 3 nap alatt átmegy. Ez leginkább az immunrendszertől függ, és attól most már tartott a tudomány, hogy meg tudjuk mondani, hogy a bélflóra sokszínűségétől. Tehát az immunrendszer 70%-a az nagyjából a bélrendszerben található, ez pont azért, hogy azt a baktériumflórát azt ott kordában tartsa, illetve az emésztés során ugye gyomors a sterilizáló hatás, de mégis át tudnak rajta jutni olyan kórokozók, amik mondjuk megbetegíthetnek minket. És itt van az a folyamat, ami mindenkinél más és más, hogy ez az egész rendszer, a bélflóra, az immunrendszer hogy tudja ezt úgy kordába tartani, leküzdeni, hogy abból mondjuk mi 1 hétig, vagy 2 hétig, vagy akár 2 napig fekszünk, vagy abszolút nem fekszünk. Tehát ez leginkább csak ezen múlik. És
a betegség, amikor már felüti a fejét, és betegségnek nevezzük. Tehát annak vannak megelőző jelei, ugye, amik nem feltétlenül akkor jeleztek, hanem már egy évvel mondjuk korábban. Tehát, hogy igazából az a kérdésem, hogy mikor kezd el jelezni a test, hogy valami nem jó? Hát általában azonnal. Csak ezt mi nem biztos, hogy észrevesszük. Tehát olyan, amikor mondjuk elkezd fájni mondjuk egy lábujjad. Tehát nem foglalkozol vele, hogy az életviteledben nem korlátoz, kicsit kellemetlen, de ugyanúgy mész tovább, csinálod a dolgaidat. Ez lehet egy olyan gyulladás, lehet egy ilyen körömátgyulladás, ami tényleg magától meg fog gyógyulni x idő elteltével, de lehet mondjuk egy olyan izületi probléma is, tehát például a köszvénynek is ez az első jele, hogy érdemes rá odafigyelni, és akkor ha ezután egy kicsit az ember utána megy, figyeli magát, esetleg a táplálkozásához hozzákapcsolja a tünetek erősségét, akkor észre lehet venni azokat a jeleket, amik már árulkodhatnak mondjuk komolyabb dolgokról. De ugye ez tényleg az a legfontosabb, hogy magunkat figyeljük, és a testünk jeleit. Tehát ugye a podcastet beszélgettünk a diétádról, Igen. Tehát itt is, hogy lehet, hogy ez egy diéta, ami tök divatos, és mindenki számára követendő például, de lehet, hogy neked pont nem jó. Értem. Visszatérve egy kicsit még a tünetekre, alapvetően Magyarországon, vagy ha a nyugati orvoslást vesszük, akkor jól kezeljük mi ezeket a tüneteket? Tehát, hogy megfelelően reagálunk rájuk? Hát itt az én véleményemet tudom mondani, tehát a nyugati orvoslás az iszonyatosan modern. Tehát ér egy baleset, leszakad a kezed, úgy visszavarják, összerakják, hogy jobb lesz, mint újkorában. Szemben a keletivel. A keleti orvoslás az inkább az ilyen belső energia, tehát tényleg a saját rendszeredre koncentrál, erősebben képbe jönnek a gyógynövények, alternatív terápiák, és szerintem valahol a kettő között van az igazság. Tehát a véleményem szerint a kínai és az ilyen keleti orvoslás az sokkal inkább a saját szervezete, saját jelzéseire figyel és koncentrál, próbálja visszaállítani azt a harmóniát, amit ő jónak tart, és mondjuk ilyen tradicionális, hosszú idő alatt szerzett tapasztalatokat beépítve alkalmaz kezeléseket, szemben a nyugatival, ahol pedig amennyire csak lehet modernizáltan, a tudományra támaszkodva, tényleg olyan bravúrokat elvégezve, hogy most már tehát olyan robotok műtenek, hogy a Holdról is lehetne irányítani, ez a nyugat. És szerintem valahol a kettő között van az igazság. És ugye arról nem beszéltünk, hogy alapvetően a nyugati orvoslásnak talán az egyik hibája, hogy ahogy megjelenik egy tünet, beveszünk rá egy gyógyszert. Igen, tehát a tüneti kezelés az nem mindig jó. Tehát most van egy fejfájásod, reggel úgy kelt, hogy migréned van, lehet sóthiány, sótúltengés, vízhiány, front, tehát nagyon sok, tehát nem is tudjuk megfejteni, hogy pontosan mi lehet az oka. Főleg, ha ez nem egy visszatérő eset, valóban egyszerű bevenni egy fejfájás csillapítót, túlélni, elfelejteni, elengedni, és ha nem jött vissza, akkor volt egy ilyen napunk. Tehát ez ilyen szempontból megoldás lehet. És van az a másik, amikor mondjuk egy hosszantartó krónikus problémánk van, aminek az okát nem is igazán fejtjük meg, nem is megyünk utána, hanem hiszünk 3 bogyóba, meg 2 kapszulába, akkor ott nem biztos, hogy előnyös. Tehát azért leginkább ilyen hétköznapi példával úgy lehetne szemléltetni, hogyha elromlik az autódba valami, és jelez a műszerfal, azt egy kalapáccsal szétvered, a hibajelzést nem látod, de az autó nem lett jó. Igen. Tehát nagyjából ezt ehhez lehetne egy kicsit hasonlítani, tehát mindig az a legfontosabb, hogy a saját szervezetünk jelzésére figyelni kell. De közben az is igaz, hogy a szervezet ugye meggyógyítja egy bizonyos pontig önmagát. Mi van akkor, amikor ahogy te fogalmaztál, megtelik hibajelzésekkel? Tehát, hogy akkor hogy kommunikál? És egyébként ez az állapot mennyire gyakori ma? Hát erre így nehéz válaszolni ezen a szinten, mert tehát amikor már halmozódnak a problémák, tehát lehet azt hallani, hogyha valaki sokat buszozik, és van az a korosztály, ami már inkább ugye az idősebbek, és úgy megy a licit, hogy ki hány gyógyszert szed, kinek hány problémája van. Tehát ott megmondani, hogy melyik a kiváltó, melyik volt először, melyik problémára szedett gyógyszer mellékhatását, tompító gyógyszer mellékhatása okozza a problémát, az megint egy kicsit ilyen visszafejthetetlen dolog. Tehát itt ebben rendszer találni az szintén megint a legnehezebb. Tehát ha nagyon lebutítjuk, akkor ezt már korábban megfogalmazta több kutató is, hogy nincs a szervezetnek olyan megbetegedés, ami nem lehetne visszavezethető valamilyen ásványanyag vagy nyomelem hiányára. Tehát ha ebből indulunk ki, hogy mondjuk valakinek egy cinkhiány,
eltolódást okozott a tesztoszteron szintjébe, ösztrogén túltengése miatt mondjuk több zsírt halmozott fel, és az a zsír az már mondjuk akkumulált olyan akár májműködés csökkenés miatt visszamaradó toxinokat, ami másmilyen problémát okoz. Na ezt most ugye visszafejteni a kiindulás állapotról, az nagyon nehéz. De alapvetően mégis azt tanácsolod, hogy ha van rá mód, akkor fejtsük vissza. És ezt hogyan csináljuk? Megkerülném, tehát nem is a visszafejtés, hogy hátulról menjünk visszafele, hanem akkor kezdjük az elején. Ha mindent odaadunk a szervezetnek, tehát ahogy beszéltük, mondjuk megfelelő rostfogyasztás, megfelelő folyadékfogyasztás, olyan probiotikumok és prebiotikumok, ami a normál bélflórát, az értünk dolgozó bélflórát támogatják, van a szervezetben elég és megfelelő mennyiségű enzim. Vitaminnal, ásványanyaggal el vagyunk látva, akkor adtunk egy olyan alapot a szervezetnek, ami lehetőséget ad arra, hogy a normál, tényleg a legalapvetőbb működés az megfelelő legyen. És akkor, ha ezt megadtuk, akkor az okozhat már sok esetben egy jelentős javulást, és ha ezután kezdünk el bármivel úgy foglalkozni konkrétabban, akkor könnyebb dolgunk lesz, mert a kiváltó okot, a gyökérokot, azt már mondjuk megoldottuk. Tehát az már nem fog terhelő jelleggel ott lenni az összes többi mögött. Azt mondtad korábban nekem, hogy alapvetően úgy kéne eljárnia, hogy egy mérnök eljár egy folyamat rendezése közben, tehát hogy figyelni azt, amit beviszünk, piciket módosítani, és megnézni, hogy mi jön ki. Lehet, erre azért nagy koncentráció igénylődik, de tehát alapból inkább így fejben nyilván kell tartani olyan dolgokat, hogy mondjuk, ha valaki vegán étrendet folytat, a vegán étrend szinte biztos, hogy hiányos B12 vitaminban. Tehát ott annak a pótlására figyelni kell. Tehát ezt úgy konkrétan, nagy általánosságban nem lehet megmondani, hogy hogyan kellene cselekedni, hanem ezt úgy mindenkinek a saját maga szervezete, életvitele szerint kellene. Tehát mondjuk egy sportoló, az, aki rengeteget izzad, nagy fizikai munkát végez, tehát az izzadsággal rengeteg sok ásványanyagot veszít és elektrolitot. Tehát ha ő azokat nem pótolja, akkor egy idő után teljesítménycsökkenés lesz, és valamilyen hiánybetegség is kialakulhat. Meglepő tényt mondtál nekem, és ez nagyon megragadt bennem, hogy az emberi szervezet az alapvetően 96%-ban, ha jól tudom, akkor szén, hidrogén, oxigén és nitrogén, de az a pár százalék, ami nem ez, az a fontos. Beszélnél egy kicsit erről? Mondd, akkor javíts ki. Igen, tehát majdnem, tehát a szervezetünk 70%-a víz. Nagyjából. Ami nem víz, annak a 98%-a a felsorolt elemek, tehát szén alapú létforma vagyunk, és az a kis százalék, ami ugye az egyéb, abba hát majdnem, hogy az egész periódusos rendszer benne van. Tehát ezt visszavezethetjük oda, hogy az ősóceánokból, ha kiindulunk, hogy az élet onnan jött, tehát annak a víznek a profilja, az megtalálható még azóta is bennünk. Tehát itt mikroelem, nyomelem, meg még az annél kisebb, az ilyen nanogram, pikogrammos szinten értendő anyagok. Tehát az egész periódusos rendszer így megtalálható bennünk. És nemrég fedezték fel ezt az új intesticiumnak elnevezett szervrendszerünket, ami nem a nyirok, nem a vér, hanem a sejtek közötti tér. És ez egy ilyen kocsonyás, nyúlós, nyákos anyag, tehát és ezt rájöttek, hogy külön egy szervrendszer. Tehát ez az, ami az egész szervezetben ott van, információs szállító hatása van, tehát az immunrendszer is ezáltal működik, tehát mi sokat nem tudunk róla. Most jelenleg ezzel az interstitium dologgal úgy állunk, mint hogyha egy teljesen sötét erdő közepén gyújtottunk volna egy gyertyát, és nem tudjuk, hogy merre akarunk menni. Hoppá! Tehát így nézünk most ki. És az viszont kiderült, hogy az emberi szervezetben, hogyha nagyon-nagyon kis mennyiségekben nézzük, tehát mondjuk a milligramnak is a milliómod része, akkor kimutathatók olyan elemek, amiről fogalmuk sincs, hogy mire való. Tehát akár az ilyen lantanoidák, aktanoidák, tehát meglepő, de nagyon-nagyon kis mennyiségben wolfram is van bennünk, és fogalmunk sincs, hogy miért. Tehát ezeknek még a mai tudomány nem ismeri a szerepét, de ott vannak. Ha pedig ott van, akkor én nem nagyon tudom elképzelni, hogy ez egy teljesen inert, független anyag lenne, mert ha így lenne, akkor nincs rá szükség. Akkor ezt évmilliók alatt nem halmoznánk folyamatosan. Ez nagyon érdekes. Egy picit térjünk vissza a halandó emberek szintjére. Tehát azt esetleg el tudod mondani, hogy alapvetően korábban egy vegyi üzem, nem is tudom, milyen üzemhez hasonlítottad az emberi szervezetet, amiben mindennek megvan a szerepe. Elmondanád, hogy körülbelül hogyan
működik ez a szervezet, hogy egy pici rálátásunk legyen, hogy amikor mondjuk valamilyen tünet jelentkezik, akkor mivel lehet baj? Hát a halandó szinten leszünk akkor probléma, vagy nézzünk egy egyszerű példát. Tehát ha a légzésünket nézzük, tehát azért lélegzünk, hogy a tüdőbe oxigént vegyünk fel, széndioxidot adjunk le, ez a sejtünknek a légzése, energiát csináltunk, tehát megtörténik. Mi veszi fel az oxigént? A vérben a hemoglobin. Tehát a hemoglobin vassal működik. Tehát ha nincs megfelelő mennyiségű vas a szervezetbe, nem pótoljuk, és ez a lépben a vörösvérsejtek, hogy nem tudnak megújulni, cserélődni, tehát akkor ki fog alakulni hosszú távon akár emiatt egy ilyen légzési nehézség, vagy nem elég oxigén a szervezetbe. Ha nincs elég oxigén, akkor gyakorlatilag minden csak csökkentett üzemmódba tud lejátszódni, és ez okozhat mondjuk, hogy a vashiányt összekapcsoljuk azzal, hogy valaki mindig fáradt, gyenge, akkor ugye már, amikor ennek súlyosabb állapota van, vérszegénység, akkor ott már fehér is inkább a bőrszín, és ugye ez az egész, ez egy vas elemhez kötött nem megfelelőség a szervezetbe. Tehát ugye ez hol indul, hol megy, hol következik be, az ilyen formán majdnem mindegy, tehát betettük a fekete dobozba, ha van elég vas, bemenet, jól működik a vas, jól hasznosítja a szervezet, kimenet, akkor rendben van. Ha valami nem sikerült, akkor ezt a fekete dobozt felbonthatjuk kisebb egységekre, hogy tudjuk, hogy a vassal van problémánk. Viszünk be elég vasat? Igen. Akkor megyünk tovább. Fel tud szívódni az a vas? Igen, megyünk tovább. Tehát van az az enzim, ami be tudja kötni a vasat a szervezetbe? Van. És ezt így szépen le lehet fejteni, ilyen apró kis fekete dobozokkal. Az orvostudomány tartott, hogy a fekete dobozokon belül nagyon jó képlet, meg enzimreakció, meg minden halmaz van, és ezt meg tudják magyarázni, bele tudnak nyúlni olyan szinten, hogy célzott irányított gyógyszerek, ami egy konkrét problémára való, de ha megnézzük 3 lépésről távolabbról, akkor ugye ez a vas, ez ennyi problémát tud okozni dióhéjban. És nem csak vas van a szervezetünkben, hanem króm, jód, szeléd, mangán, molibdén, tehát lehetne sorolni rengeteg, és mindegyikhez kapcsolódik rengeteg sok kémiai reakció. Tehát mondjuk a magnézium az több mint 300 reakcióban vesz részt a szervezetünkbe. Tehát most ebből, ha egy nem működik jól, akkor az is fog okozni egy problémát, de kérdés, hogy mekkorát, és fogjuk-e tudni. Ugye említetted, hogy alapvetően, ha a test nem kap meg valamit, megpróbálja előállítani. Hogyha egy bizonyos útvonalon nem jut el valahova, akkor egy másik útvonalat próbál. Tehát, hogy alapvetően azért megpróbálja ő helyreállítani saját magát. Vannak olyan dolgok, amiket tud. Tehát mondjuk, ha nézzük a kollagén szintézist, tehát ez most nagyon divatos a haj, bőrköröm, egészség, és a kollagén az egy ilyen slágertermék mostanában, nagyon nagy mennyiségbe fogy. Ugye itt kevesen tudják azt, hogy a kollagénnek az emésztése az ugyanúgy történik, mondjuk egy csirkehúsé. Tehát elfogyasztjuk a kollagént, vagy a csirkehúst, a szervezetünk enzimekkel lemondja ezt fehérjékre, kisebb peptidmolekulákra, és majd a szervezet, ha kell, újra összerakja a kollagént. Ez kell C-vitamin, szilícium, különböző anyagok, előanyagok, és hogyha ez rendelkezésre áll nagy mennyiségben, akkor a szervezet összerakja. De nem a haj és a köröm az első a kollagén sorba, hanem ott a kötőszövetek, a kínszalagok, belső tartóelemeknek az alapanyaga is kollagén, elasztin, tehát először ezek fognak előállni belőle. És hogyha nagy mennyiségben rendelkezésre áll, akkor úgy lesz a szervezet, hogy akkor kap a haj is, meg a köröm is. Mit tehetünk akkor, amikor jelentkezik valamilyen tünet, és nem tudjuk, mi a baj? Tehát ezen egy vérvétel alapvetően segít? Ezt tudjuk tenni? A vérvétel az fontos. Tehát az orvosnak is, meg akit ez jobban érdekel, jobban belemászik, annak egy hasznos információ lehet. Önmagában, ez megint az én véleményem, hogy egy mérés nem mérés, tehát egy vérkép nem mond semmit. Azaz éppen aktuális állapotod, ha például vérvétel előtti este nagy buli volt, és tortát tettetek meg szülőnap, meg minden, akkor másnap reggel a cukrod biztos, hogy magasabb lesz, mint amennyi alapból lenne. Tehát ezt is úgy kell kezelni, hogyha mondjuk 3 egymást követő vérképen van egy eltolódás valamelyik irányba, azzal érdemes foglalkozni. Tehát ha van egy vérképed, és mondjuk ott egy értéked nem volt jó, akkor az olyan, mintha tehát rajzolt volna valaki rá egy X-et. Tehát azzal lehet foglalkozni, de hosszú távú információt nem fog adni. Mindig a rendszer szemlélettel kell ezt is nézni.
Ez nyilván egyszerűnek tűnhet, de valójában nem az. Viszont úgy tudom, hogy a második adásban elhangzó, vagy a második adásunk témája az majd fog egy kicsit még jobban segíteni abban, hogy megértsük saját magunkat, és hogy milyen tápanyagokra, milyen vitaminokra és minden másra kell figyelnünk, hogy bejusson. Picit felvezetnéd, hogy mi ez az öt pillér, az egészség 5 alappillére? Tehát nálunk ugye a munkánk során meg az, hogy én ebbe már több mint 12 éve benne vagyok ebbe az étrendkiegészítőipar, meg egészséges életmód. Tehát itt jött egy olyan szemlélet a találkozásokból, az eredményekből, amit láttam, hogy visszaköszönt ez az 5 alappillér, hogyha az egészséget meg akarjuk fejteni, akkor mi az az 5 alap dolog, ami mindenképpen szükséges hozzá. Tehát ahogy ezt beszélgettük, ez elengedhetetlen ehhez a rost, mint prebiotikum, a jó bélflóra, probiotikumok, az általuk megtermelt anyagok, az ugye bennünk már megtörténik, tehát ezeket posztbiotikumoknak hívjuk, ezek szintén fontosak és hasznosak. Ahhoz, hogy a bélflóra posztbiotikumot tudjon előállítani, ahhoz enzimekre van szükség, hogy az emésztés normál úton tökéletesen megtörténhessen, és minden mellett szükséges az, hogy eszenciális anyagokkal, tehát vitaminokkal és ásványanyagokkal megfelelően legyünk ellátva. Tehát én erre az 5 pillére tudnám az egészség alapját feltenni: rost, probiotikum, enzim, vitamin és ásványi anyag. Ha ezek rendben vannak, akkor minden esélyünk megvan rá, hogy a szervezet is rendben legyen. Köszönöm szépen a segítséget. Akkor a következő adásban erről fognak hallani, tehát hogy hogyan működik ma jól ez az emberi szervezet, mi kell ehhez, mi az 5 alappillére az egészségünknek. Ahogy hallották, érdemes lesz velünk tartani. Köszönöm a figyelmet, viszont hallásra, viszontlátásra.